Másodhalma programok sorozata várja a lakosságot, és hát a környékbelieket is. Ugye kezdték a Rózsa Sándor Fesztivállal, most itt vagyunk a falunapon, és még nincs vége. Beszéljünk egy picit most a falunapról. Milyen programokkal, milyen fő programokkal készülnek? Igen, tulajdonképpen egy picit fesztiválfaluvá váltunk, hiszen valóban a Rózsa Sándor Fesztivál után rögtön jött a gátsori tanyas ünnepség, illetve most nem sokára a következő hétvégén pedig a gépállatok csatája lesz a Roncsderby pályán. A mai nap azonban egy nagyon régi, tradicionális nap, hiszen ez a falunap és a kenyéráldás ünnepe. Ennek megfelelően egész napos programokkal várjuk az érdeklődőket. Reggel 10 órakor szentmisével kezdtünk, utána pedig veterán autósok fölvonulása volt. Ennek köszönhetően én magam is egy 1921-ben készült Ford típusú automobillal érkeztem a polgármesteri hivatalhoz, és hát gyakorlatilag folyamatosan egészen hajnalig innentől kezdve tartanak a programok. Most itt az előbb egy olyan vasútmodell kiállítást nyithattam meg, amellyel a sajnos 40 évvel ezelőtt megszüntetett kisvasútra emlékezünk. Nagyon örülnénk neki, hogyha újra lenne kisvasút, de tudjuk, hogy ez most egyelőre még egy nagy álom, úgyhogy mi, akik szeretünk nosztalgiázni, most egy terepasztalon mutatjuk be, hogy milyen lenne, hogyha lenne itt kisvasút. És a programok azok 4 órától kezdődően, amikor a megnyitók elhangzanak, B. Nagy László országgyűlési képviselő, miniszteri biztos köszöntője, illetve a jómagam köszöntője után folytatódnak. Itt lesz majd Oswald Marika, itt lesz majd Dolly Roll és DJ Szatmári, aki tulajdonképpen már a fiatalabb korosztályoknak szóló zenével fog szolgálni. Ő majd este 9 óra után, lesz természetesen tűzijáték, és hát a helyi zenészeinkkel pedig hajnalig ropjuk utána a táncot. A falunapoknak egy nagyon fontos momentuma szokott lenni itt a térségben, hogy elismerik azokat az embereket, vagy akár egyesületeket, akik nagyon sokat tesznek az adott településért. Ez így van Ásotthalmon is. Idén kikre esett a választásuk? Hogy úgy mondjam, most az erdők évét hirdettük meg, mert szinte csak nem valamennyi erdész, és így az Ásotthalom díszpolgárának, Andrésiné dr. Ambrus Ildikót javasolta a testület és fogadta el, hiszen ő 20 éve a Bedő Albert Erdészeti Középiskola igazgatója, nagyon sok fejlesztést hajtott végre tantestülettel együtt az iskolában, és nagyon sok diákot képeztek ki az erdők segítésére. Emellett a díszpolgári cím mellett emlékplakettet is adunk rá, 2 nyugalomba helyezett erdész részére adtuk ezt át, és adjuk át Börcsök József tanár úr és Gárdján István tanár úr részére. Mindketten az egész életüket szinte az iskola falai között töltötték el, és hűen szolgálták az eszmeiségét, és nevelték a kiváló erdésztanulókat. Lőttek belőle országot építő erdőmesterek. Ezen kívül még, mivel az erdőgazdálkodás és a természetvédelem szoros kapcsolatban áll, az Orhisz Természetvédő Egyesület az, amelyik elnyeri ezt a címet a falunap alkalmával, mivel szinte már több évtizedes tevékenységével és Andrési Pál tanár úr vezetésével a természetvédelemnek az alapjait tették itt le, a gazdákkal együtt természetesen. Sok kiadványt készítettek és mutatták be Ásotthalom erdészeti és mezőgazdasági szépségeit, növény- és állatvilágát. Hogyan fogadja a falu lakosság ezeket az új és a régi programokat is? Még mindig megvan a falunapnak ez a hagyományos, erősebb jellege, vagy azért az újításnak is van itt helye, hiszen azért sok újabb programmal is találkozhatunk már itt évek óta? Ez ma ki fog derülni, hogy melyik rendezvényünk lett Ásotthalom főrendezvénye, hiszen azt azért büszkén mondhatom, hogy a Rózsa Sándor Fesztiválon több ezer résztvevő volt jelen, és nem csak ásotthalmiak jöttek Szegedről, Mórahalomról, az egész homokátságról. Számomra ez egy nagyon fontos dolog, hogy minden tradíciót, minden hagyományt megőrizzünk itt Ásotthalmon. Ennek szellemében természetesen a falunap az mindig is egy kiemelt, nagyon fontos rendezvényünk marad, de emellett a Rózsa Sándor Fesztivál most már azért roham léptekkel zárkózik föl a falunap mellé, és én nem szeretném versenyeztetni ezeket a legnagyobb rendezvényeinket. Nyilvánvalóan mindegyiknek megvan a maga hangulata, és talán a maga közönsége is. A falunap az kifejezetten a miénk, ásotthalmiaké, azzal együtt, hogy rengeteg vendéget köszönhetünk itt ilyenkor köreinkben.
és tulajdonképpen az ásotthami vendégszeretet az, ami ilyenkor meg tud nyilvánulni. A Rózsa Sándor Fesztivál az egy picit monumentálisabb rendezvénynél kezdi magát kinőni, és a Rózsa Sándor Fesztivál az az egész térségünknek, az egykori szegedi alsótanyának a hagyományait próbálja a nagyvilág számára közvetíteni, míg a falunapon, a kenyeráldás ünnepén kifejezetten az ásotthalmiakhoz szólunk, és a hozzánk látogatóknak pedig kifejezetten ásotthalmot szeretnénk megmutatni. És ha már itt vagyunk és beszélgethetünk, akkor egy picit harangozzuk be a következő nagyobb rendezvényt is. A gépállatok csatája lesz a következő a sorban. Hát tényleg azt mondhatom, hogy most már fesztivál faluvá váltunk, mert olyan sok a rendezvény. A gépállatok csatája, mint ahogy azt a neve is mutatja, gépekről fog szólni, méghozzá a Roncsderbi pályánk, ami hosszú szünet után újra benépesült, és már ugye mindenki megszokhatta, hogy május 1-én a majáris alkalmával több ezer résztvevővel, érdeklődővel igencsak komoly Roncsderbit szoktunk rendezni, és itt jött az ötlet, amikor az ország különböző részeiből érkeztek hozzánk kifejezetten profi versenyzők, hogy akár országos futamot is lehetne itt ásotthalmon rendezni, hiszen a pálya most már alkalmas erre is, és ennek köszönhető a gépállatok csatája, hiszen itt egy országos versenyt láthatnak majd azok, akik hozzánk érkeznek, és gyakorlatilag a Roncsderbivel kapcsolatban minden kategória, tehát jönnek a motorosok, az enduro és mindenféle olyan kategória, ami érdekelheti azokat, akik szeretik a Roncsderbit, az itt meg fogja magát mutatni. Itt vagyunk ásotthalmon a falunapon, aminek az egyik ékessége most egy kiállítás, egy vasút modell kiállítás. Mi annak az apropója, hogy önök most ide elhozták ezt a kiállítást? Felkeresett minket a önkormányzattól felkerestek, mivel kelebbján már találkoztunk a önkormányzat egyik képviselővel, és akkor említették, hogy valószínűleg ő hozzájuk is el kellene egyszer hozni a vasutat, mert régen járt már itt vonat, és ebben az apropóból elegetettünk a felkérésnek is, megjelentünk, hogy újra elhozzuk a kis vasutat ásotthalomról, már 40 éves sajnos elment. Mit kell tudni ezekről a modellekről? Látom, ezek ugye mozognak is, mennek. Mit kell tudnunk erről a kiállításról? Ide most elhoztunk Balástjának a működő modelljét, működő terepasztalokkal. Hát mit kell tudni róla? H0-as méretben dolgozunk, ami Magyarországon a leginkább használt, bodórendszerű, szerelhető, bárhol különféle formátumban szerint összeszedni, és próbáljuk a vasút régi kinézetét megvalósítani terepasztali méretekben. Nosztalgiázunk egy kicsit, meg el vagyunk a klubban, szépen eltöltünk egy napot hetente, és hogyha ilyen szép felkérésnek megpróbálunk mindig elérdegetteni, és mentőszöbben csinosítva az asztalunkat, meg járműveket beszerezve olyanokat, ami korhűek, még a 70-es, 80-as éveknek megfelelő stílusba, azokat hozzuk el, és az emberekben ébresztjük a nosztalgiát, a vasút irány, meg a vasút szeretetét próbáljuk elhinteni. Önben honnan ered ez a vasút iránti szeretet? Hogyan kezdődött akár ez a hobbi? Hát visszakerültünk oda a kisvasúthoz, ami erre is járt. Én Pusztamérges felé laktam, és kisvasúttal, kisvonattal jártam sokat, és a vasútnál kötöttem ki munkahelyileg, és potom 40 évet lehúztam a vasútnál, abból 23-at mozdulvezetőként, és úgyhogy 40 év vasutassággal álltam mögött, most nyugdíjasként a magánvasúttársaságom ez, a Bobó Vasútmodellező Klub. Ilyenkor hogyan készülnek ezek a modellek? Ezeket teljes mértékben önök készítik, önök állítják össze. Milyen kutató munka van e mögött, vagy egyáltalán mennyi munka? A járműveket azt vásároljuk. Esetleg a gyerekek ilyen piktogramokkal mindenekkel összefirkálják, vagy ahogy kinéznek. A terepasztalokat mi építjük, amit épületeket, mindent úgy készítünk, ki mit tud hozni anyagot otthonról, vagy vásárolunk dolgokat, és úgy építjük meg is a terepasztalokat, mindent egyedileg csinálunk, tehát az kézi munka. És ez a hobbi az inkább a fiatalokat vonzza, vagy az idősebbeket? Mitől függhet ez? Látom, azért itt a korosztály elég vegyes. Igen, széles skálán mozgunk, 11 évtől 60 pár évig, ezt már ki sem mondom, de lényeg az, hogy nem korfüggő az egész, hanem megszállottság függő. Tehát van ott náluk olyan fiatal ember 12. évében, aki vasútigazgató szeretne lenni. De ezt komolyan mondja, és őt az utódomnak látom a klubban. Tehát nem attól függ, hogy hány éves az ember, meg mit dolgozik, mert egyedül most én vagyok, ketten vagyunk a klubban, akik vasútnál dolgoztunk, illetve aktív mozgóvezető is az egyik, többi az nem vasutas, és mégis szereti ezt a hobbit, mert
kicsiben csináljuk a nagyot. Most vannak-e már visszajelzések? Gondolom az idősebbek nosztalgikusan tekintenek rá, a fiatalok, a gyerekek akár egy érdekességként nézik, hogy hát ez hogy működik, hogyan is néz ki. Ahogy tetszett mondani, szó szerint így van. Van, aki a szülő azért hozza a gyerekét, hogy ő nosztalgiázhasson, viszont a gyerekeket jól látni, mikor tátosszájjal nézik a dolgokat, és ott feszekednek, hogy a sorompót én kezeljen, meg ilyen dolgokat, úgyhogy nekünk ez az már megéri, az az örömet látni a gyerekeken arcán, azt a sok mosolyt, mert szinte úgy kapaszkodnak benne, hogy csak föllássák, már az egészet, mert dobogót szoktunk hozni, hogy lássák, mert az élmény az nagyon jó élmény, és szeretnénk azt, hogy nem a számítógépet üljenek a gyerekek, hanem kijöjjenek a valóságba, mert ez a valóság kicsiben.